Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és egy rapid tesztet szeretnék prezentálni. Ebből a dobozból ugyanis már előkerült a Galaxy Z Fold 8 Ultra, ami ugye a csúcsmodellje, most már mondhatjuk, a Samsung összehajtható szériájának, hiszen ugye nem csak egy Z Fold 8 Ultra, hanem egy Z Fold 8 is megjelent. Erről már volt rapid teszt, betettem a leírásban, nézzétek meg nyugodtan, úgyhogy most ezzel foglalkozunk. Na most hát az első változás, ami egy fontos változás, hogy a Z Fold 7 utódját Z Fold 8 Ultrának hívják, vagyis kapott egy Ultra utótagot, és a sima Z Fold 8 lett a négyzetesebb, vaskosabb tömzsíp telefon. Ez viszont megtartotta az előző modell sajátosságait, ami azt jelenti, hogy egy nyúlánk készülékről van szó, amit hogyha kinyitunk, akkor továbbra is egy csak nem négyzetes képarányú belső kijelző tárul fel. Szóval ilyen szempontból, forma szempontjából, arányok szempontjából, méret szempontjából ez gyakorlatilag ugyanaz, mint amit a Samsung eddig is csinált a foldable telefonjaival, de egy csomó ponton változott. Ugye amikor egy készülék megkapja az Ultra jelzőt a Samsungnál, az azt jelenti, hogy ugye annak a szériának a csúcsáról beszélünk, és ez ebben az esetben is így van. A másik Ultra ugye a Samsung kínálta van, az a Galaxy S26 éppen aktuálisan, és a Galaxy S26 tud többet, mint az a készülék, de az ugye nem kinyitható. Ennek a telefonnak viszont egy elég vaskos ára van. Magyarországon 830 000 forinton nyit, az európai piacon pedig 2120 euró körül mozog, ami egy picit egyébként alacsonyabb, mint a tavalyi Z Fold 7, szóval ilyen szempontból nem haragszunk a Samsungra, de azért ez még mindig egy méregdrága készülék, és hát nem való ez mindenkinek, ez teljesen egyértelmű. Na most, ami miatt ugye bejött a képbe ez a tömzsi cucc, az az, hogy ezen a külső kijelző sokkal jobban használható, ha produktivitási dolgokat intézünk, vagyis szövegbevitelt, mert az Z Fold 8 Ultrán maradt ez a meglehetősen vékony kijelző, ami egyébként egy csomó dologra bőségesen elég, de amikor hosszabb szöveget szeretnél bevinni, akkor hát a virtuális gombsor ezen a vékony kijelzőn azért egy kicsit szűkös lesz, és könnyű rajta félreütni, de például arra bőven elég, hogy megnézd egy navigációt, meg böngész egy kicsit, esetleg átpörgesd a képeidet, és ami érdekel, azt majd a belső kijelzőn kinyitva megnézed. Szóval ilyen alapadatokra, időjárás, nem tudom, levelezés, bőven elég ez a külső kijelző is, és kijelző fronton egyébként a Samsung hát újított, ami azt jelenti, hogy a belső kijelzőnek a felbontása egy picit nagyobb lett, és így elérte azt a képpontsűrűséget, mint amit a külső kínál, és mind a két kijelzőre pedig az az igaz, hogy magasabb lett a fénysűrűsége, ami azt jelenti, hogy most már 3000 nitet tudnak, és ezt tényleg tudják kimértük műszerrel. Sőt, az van, hogy ha mondjuk nagyon melegben elkezdünk vele dolgozni, akkor ugye mint minden Samsung, ez is egy kicsit lejjebb veszi a fényerőt, de még így is egy ilyen 1000-1500 nit közötti értéket hoz, ami bőven a láthatóság határán túl van, szóval, hogy ezzel nincsen probléma. Amivel inkább probléma van, az a kijelzőkre vonatkozó két paraméter. Az egyik az, hogy hát ugye ezek nagyon jó, hogy ilyen LTPO OLED-ek, vagyis hogy mindenféle frissítési frekvenciát fel tudnak venni attól függően, hogy mi az elvárás, ugye 120 és 1 Hz között mozog, ugye az 1 Hz-et látod Always on Display-nél, de amiben nem változott a dolog, hogy továbbra is 8 bites kijelzőket használ, ami azért különösen vicces, mert 10 bites videókat tud felvenni. A másik pedig, ami nem változott, hogy a Samsung kijelzőkben még mindig nincsen DC elsötétítés, és a PWM pedig továbbra is 480 Hz-en mozog, ami azért kellemetlen, mert az még az a tartomány, ami az erre érzékenyek számára a szemfáradást és fejfájást tud okozni. Egyéb iránt persze oké. Ráadásul ugye most annyi történt, hogy a Samsung berakott egy ilyen titánlemezt a kijelző alá, aminek ilyen perforált középső része van, és ez azért van, mert jobban megtámasztja a kijelzőt, jobban védi alulról, és ugye voltak olyan hírek, hogy talán így a hajtási gyűrődés is kevésbé látszik. Kevésbé látszik egyébként, de nem feltétlenül ezért, hanem azért, mert egyébként is dolgoztak rajta. Viszont azt mondják, hogy a sok nyitás-csukás hatására sem fog mélyülni az a még azért még mindig meglévő, de nem annyira jelentős árok, amit ugye hajtási gyűrődés néven ismerünk most már egy ideje. Ha a külsőt nézzük, akkor igazából szignifikáns változás nincsen, ami azt jelenti, hogy 1,1 mm-rel lett vékonyabb, mint a tavalyi, talán 1 grammal könnyebb, de az se biztos, kiméri ezt ki. Szóval körülbelül a tavalyi modellnek az arányairól beszélünk.
Viszont, ami nagyon jó hír, hogy a Samsung átállt szilícium-szén technológiára az akkumulátorgyártás kapcsán, és ezért aztán most már, noha a méret ugyanaz, mint a tavalyi modellnél, valamivel nagyobb aksi van benne, ez azt jelenti, hogy kerek 5000 mAh-val gazdálkodhatunk, és a töltési sebességet is tudták növelni 45 wattra. Ez mindig azt jelenti, hogy kell neki egy óra, hogy teljesen feltöltődjön, de miután a töltési görbe elején dolgozik erősebben, ezért 30 perc alatt 70%-ot pumpál a telepbe, ezzel azért már együtt lehet élni. Nyilván az van, hogy ha megnézitek a konkurenciát, és ugye főleg a Honorra gondolok, akkor ugyanebben ekkora készüléktestbe azért ők belemertek tenni nagyobb akkumulátort és magasabb töltési sebességet, de a Samsungnál hagyományosan elég óvatosak az akkumulátor technológiai újításokkal, mert egyszer már csúnyán megégették magukat, szó szerint. Na, viszont, hát ugye mi változott még? Egyrészt, hogyha megnézed, akkor nem biztos, hogy az elsőre feltűnik, de ott, ahol ki kell nyitni a telefont, ott egy picit be van mélyítve nem tudom, a két fedlapnak a széle, annak érdekében, hogy könnyebben beférjen az új begyed, és így egyszerű legyen a nyitás, és ez most is működik. Ettől még egy kézzel nem lehet kinyitni. A másik, ami változott, az természetesen a hardware, hiszen ebben a készülékben a legfrissebb Snapdragon van, ami ugye a Snapdragon 8 Elite Gen 5 for Galaxy, ez pedig azt jelenti, hogy egy picivel magasabb az órajele, és a Samsung hűtés és melegedés szempontjából is egy picit konzervatívabban közelíti meg a dolgokat, ami azt jelenti, hogy nem engedi, hogy a készülékház 40-45 foknál melegebb legyen, ezt sosem tudtuk előidézni még a legkomolyabb szintetikus benchmarkkal sem. Ugyanakkor viszont elég hamar leskálázza az órajeleket, és van olyan szenárió, amikor csak a képességeinek a 45-50%-et használja ki, viszont ez egy annyira erős chipset, hogy nem fogjuk ezt látni a mindennapok során, hogy ez a lekorlátozás bármiféle akadás vagy röcögést eredményezne. Nagyon durván kell terhelni ahhoz a készüléket, hogy ez tetten érhető lehessen egy-két mikrolag formájában, de ez tényleg a AAA kategóriás játékoknál fordulhat elő egy apró döccenés erejéig. Az új hardware új szoftverrel is jár ebben az esetben. Ez konkrétan azt jelenti, hogy ez már Android 17, tehát a legfrissebb Android. Van rá 7 éves szoftveres támogatás, ez mindenképpen továbbra is üdvözlendő, és a Samsung ezeket szokta is tartani. Illetve a One UI 9 van már rajta, ami a 8.5-höz képest, hát főleg ilyen új AI funkciókat hozott be, de hát ugye az új AI funkciók csak azokban az országokban érvényesek, ahol egyáltalán támogatottak nyelvi szempontból ezek az AI trükkök, és Magyarország nem tartozik ezek közé. Egy csomó nyelvi dolgot, élőfordítást például nem tudunk használni, de a diktafonos leírat sem megy, szóval, hogy azok, amikhez nyelvi modell kell, azok rendkívül sok piacon, kisebb nyelveken nem működnek. Ebben a Samsungnak mindenképpen van egy csúnya előmaradása, ami azért különösen bosszantó, mert ugye ők voltak közben meg gyakorlatilag az elsők, akik elhozták az AI dolgokat egy telefonba, és akkor mindenki hű meg há, és ahhoz képest viszont elég szomorú, hogy egy ilyen világcég hát 2 év elteltével sem tudta megoldani, hogy minél több nyelv támogatva legyen. Hát remélhetőleg az a közeljövőben változni fog, de semmi konkrét ígéret nincs a témában. A One UI 9 egyébként pár ilyen grafikus extrát hoz, van egy-két funkcionális plusz is benne, például a Quickshare már tudja az airdropot, szóval ilyen apróságokon változtattak, és ez mind pozitív, illetve van egy-két olyan AI funkció, amit tényleg lehet szeretni benne. Az egyik ilyen az például az, hogy ki tudunk választani valakit egy videófelvételen utólag, és akkor utána úgy keretezi azt a videófelvételt a szoftver, hogy folyamatosan azt az embert követi. Nyilván ez jár valamennyi minőségromlással, főleg, hogyha túl pici embert, vagy túl messzi embert keretezünk be, de egész ügyesen dolgozik. Mondjuk, ha kisétál az ember a képből, akkor keretezés megmarad, és a videó további részét is kirendereli keretezve, csak nem ezt vette senki, de azért alapvetően ez egy jópofa funkció. Megmaradt a Flex mód is, ami azt jelenti, hogy ha félig nyitott ki a telefont, akkor bizonyos alkalmazások ehhez alkalmazkodnak, kamera, média lejátszó, ez szintén praktikus, valamint hát azt lehet mondani, hogy úgy összességében az egész szoftver nagyon összeszedett, tele van mindenféle trükkökkel, több ablakos kezeléssel, oldalról beúszható sávokkal, témázhatósággal és egyéb beállítási trükkökkel. Ha pedig az nem lenne elég, akkor le lehet tölteni ugye a Good Lockot a Samsung saját alkalmazásboltjából, és aztán tényleg szanaszét lehet paraméterezni a külsőt, miközben nincsen teletömve bloatware-rel, van egy csomó Samsung ökoszisztémába tartozó alkalmazás, amelyek sok szempontból hasznosnak bizonyulnak, szóval ez egy kicsiszolt,
kiforrott, okos szoftver, van benne valamennyi AI, amit ugye nyelvi modell nélkül is lehet használni, ezek főleg a vizuális trükkök, és egyébként pedig azt lehet mondani, hogy tényleg ez úgy össze van rakva. Na de, hát ugye a nagy kérdés ugye a kamera fronton volt, hogy lesz-e változás az előthöz képest, és igen, lett változás. Összesen 5 kameránk van, 2 Sony szenzorunk van az előlapi kamerákhoz, kívül is belül is 10 megapixellel, illetve az ultraszéles kamera most vadonatúj, az 50 megapixeles, és az is egy Sony szenzor. Megmaradt ugye a 200 megapixeles főkamera Samsung szenzorral, és nagy bánatunkra megmaradt a 10 megapixeles háromszoros zoomra alkalmas szintén Samsung szenzor, ami hát egyértelműen a leggyengébb láncom az egész felhozatalból, már csak azért is, mert nem tudom már hány évet cipeli magával ezt a szenzort a Samsung, és eljárt felette az idő. Ez tetten érhető a fotós, videós minőségben is. Az van, hogy a 200 megapixeles kamerával, hát lehet csinálni 200 megapixeles képeket, de nem feltétlenül érdemes. Nekünk az a tapasztalatunk, hogy ha nagy képet akarsz, tehát részletgazdag nagy képet akarsz csinálni, akkor 50 megapixellel jársz a legjobban, de ugyanolyan jól jársz akkor is, hogyha a kétszeres zoomot fogod választani, szóval itt óriási különbség nincsen, de a főkamera az egy korrekt kamera, picit talán túlszaturál megint, de alapvetően nincs vele semmi gond, mindenképpen a csúcs kategóriába lehet ezt gondolni. Az 50 megapixeles ultraszéles szintén elég jó, nappal kifejezetten, esti órákban azért látszanak bizonyos gyengeségek, de ahhoz képest, hogy ez egy ultraszéles kamera, este is derekasan helytáll, szóval ilyen szempontból is oké. Viszont ez a 10 megapixeles háromszoros zoom, ez érezhetően gyengébb a másik kettőnél. Egyrészt azért, mert az egységes felbontás miatt a Samsung most is azt csinálja, hogy a 10 megapixelt felskálázza 12-re, aztán ráküld egy élesítést. Ennek az az eredménye, hogy nem lesznek igazán jók a képeid, nem lesz rajta jó a vonalélesség meg a részletesség, és ez bizonytalanságokat fog eredményezni a fotókon. Nappal még azt mondom, hogy csak elmegy, de az esti időszakban azért nagyon láthatóan elgyengül. Na most ugyanez a szitu jelentkezik akkor, amikor videózol, ugye most már lehet 8K-ba is videózni, és hát ami fontos, hogy a szenzorváltást azt nagyon jól lekezeli a rendszer, kivéve, hogyha az előlapi kamerára változott, talán van egy kis döccenés. Nagyon jó a stabilizáció, tök jó a képminőség, rendben vannak a színek, a dinamika tartomány, tényleg nappal kifejezetten jó videókat lehet lőni, de már ott is érződik, hogy a zoom kamera azért gyengébb a többinél, egy picit, mintha a színkezelése is más lenne. Az esti időszakban pedig ugye megkapta ez is azt a Nightography módot, ami a Galaxy S26 Ultrában debütált, tehát a főkamerával este kifejezetten jó videókat lehet készíteni, még az ultraszéles is ahhoz képest, hogy ultraszéles nem olyan rossz, de azért ott már kijönnek bizonyos gyengeségek, viszont a telészenzorral egyértelműen rendesen romlik a képminőség, szóval azt szerintem nem érdemes erőltetni az esti időszakban. De ha egyébként videózol, és ezek a videós dolgok fontosak neked, akkor azért van olyan profi mód, amiben log meg loot megoldások is vannak, illetve a Samsung saját veszteségmentes formátumát, az APV-t is lehet használni, ami hát marha jó, hogy megcsinálták, csak nem túl sok videószerkesztő ismeri egyelőre, plusz hát ami talán sokkal fontosabb, hogy néhány perces videó is 20-30 GB méretű lesz, szóval ez szerintem egy kicsit túl van talán lihegve, de ha valakinek ez fontos, akkor tudja róla, hogy a Z Fold 8 Ultra tudja az APV szabványt. Na, üzemidő. Kicsit úgy voltunk vele, hogy hát az a plusz pár száz milliampere-óra, ami az Z Fold 7-hez képest belekerült, az sebb tapasz. Nem feltétlenül jelenti azt, hogy itt nagyon nagy mértékben fog nőni az üzemidő, de valamit csináltak a háttérben, optimalizáltak. Egyrészt ugye a chipset valamivel takarékosabb, hogyha nem hajszolod túl, és hát most miért hajszolnád túl így a mi hétköznapi használat mellett. Másrészt pedig tényleg elég takarékosan üzemel a telefon, ami azt jelenti, hogy az elődmodellhez képest azért mi azt mondjuk, hogy egy jó 30%-kal tovább bírja az a telefon, miközben ugye az akkumulátor mérete nem növekedett ennyivel, tehát ezt most relatív jól összerakták, és ez azt is jelenti, hogy lehet, hogy a konkurens termékekben, hasonló foldable telefonokban nagyobb akkumulátor van, de ott nem ennyire jó az optimalizáltság, vagy nem ennyire jó a fogyasztás, szóval az előny, ami az akkumulátor méretből fakad, az valamennyire elolvad azért, mert a Samsung nagyon takarékosan bánik az erőforrásokkal, úgyhogy ilyen szempontból egy meglepő pozitívum az, hogy a Z Fold 8 Ultra elég jól bírja szuflával. Nem mondom, hogy egy dolgos munkanap végén nem fog könyörögni a töltőért, mert fog, de hogyha ilyen átlagos napjaid vannak, akkor ráérsz esténként tölteni, ha véletlenül elfelejted este tölteni, akkor még egy délelőttöt azért elketyeg, szóval ilyen szempontból azt mondom, hogy ez egyáltalán nem sikerült rosszul. Vagyis, hát ugye a helyzet az, hogy
Itt van egy 8. generációs hajlítató telefon a Samsungtól. Volt idejük ezzel szórakozni, ez tagadhatatlan. Ráadásul én abban a szerencsés helyzetben vagyok, hogy a Fold 1 óta majdnem mindegyiket használtam. Az 1-et, a 2-t és a 3-at igen, a 4 kimaradt, az 5 megint volt, a 6 kimaradt, és most a 7-est használom. Nem kívántam rá annyira, hogy a 8-as meglegyen. Tehát én a 7-essel is nagyon happy vagyok. Méretben igazából nincsen változás, formavilágban nincsen változás. Ami változás van, az ugye az ultraszéles kamerát, a kijelzőnek, a belső kijelzőnek a felbontását, a fényességét és a tükröződésmentességét érinti. És hát ugye nyilván valamivel jobb az üzemidő és a tölthetőség. De egyéb iránt, hát más nagyon szignifikáns eltérés nincs az elődhöz képest. Vagyis, hogyha te egy korszerű foldable telefont akarsz, akkor a Fold 7-tel is egyébként elégedett leszel, de a Fold 8 Ultra tényleg értem azt, hogy miért lett Ultra, egy csomó mindenben valóban ez a csúcsa a Samsung Foldable szériájának, sőt, csomó mindenben mondhatnám azt is, hogy felér az S26 Ultrahoz, de vannak olyan dolgok, amik bosszantóan benne maradtak ebben a történetben, főleg ugye a telészenzorra gondolok, arra, hogy még mindig nem porálló a telefon, miközben a konkurensek már IP68-as védettséget tudnak szerezni, lehetne gyorsabb a töltés, lehetne nagyobb benne az akkumulátor, szóval, hogy azért vannak olyan dolgok, amiket el tudok mondani, arról nem is beszélve, hogy a 8 bites alacsony PWM-es kijelző az kezd egy kicsit a ciki kategóriába átcsúszni egy olyan gyártótól, mint a Samsung, akik kijelzőben nagyhatalmak. Szóval, hogy azért vannak fenntartásaim, de azt mondom, hogy ez egy méltó folytatása a Fold 7-nek. Az, hogy Ultrának nevezték el, szerintem belefér, és hát lesz valószínűleg Fold 9 Ultra is, mert mint az látható, van még tere a fejlődésnek, de egyébként akik szeretik ezt a formavilágot, megszokták a Foldoknak ezt a hosszúkás kialakítását, és egyébként is ugye főleg a produktivitást részesítik előnybe, azoknak azt mondom, hogy az Z Fold 8 Ultra nem egy rossz választás. Van egy részletes cikkünk a mobilarena.hu-n, hogyha szeretnétek, akkor olvassátok el. Ha úgy gondolod, hogy ez nem volt egy haszontalan videó a számodra, akkor itt az óriási lehetőség, hogy feliratkozz, ha még nem tetted volna meg. Ha meg már fel voltál iratkozva, akkor hálásan köszönöm a kitüntetett figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!